Na hát sziasztok srácok, illetve lányok, itt vagyunk az első hosszú videóban, és ez a videó igazából arról fog szólni, hogy mennyi kupát tudok pusholni 10 perc alatt. Szerintem amúgy inkább Frankkel kezdek, mert ő most jól lett buffolva. És akkor igazából szerintem el is indítom a stoppert, majd fogok szólni pár percenként, de nem fogjátok látni a stoppert, de ennyi. Remélem, hogy amúgy ez a 50 kupa körül azért meg lesz ez a 10 perc, bár amúgy egyáltalán nem vagyok benne biztos. Majd végén megnézem, hogy mennyi kupát pusholtam. Nincs itt senki. Akkor nem fogunk meghalni. Na, azt nem szedjem ki. Igen, este van, szóval hallatszik a hangomon, hogy már eléggé fáradt vagyok, de remélem nem fog titeket ez zavarni. Egyre jobb tartalmak fognak kikerülni a csatornámra, szóval ne aggódjatok. És hát még egyszer köszönöm, hogy ennyire sokan néztek mostanában. Ezt a Jackit amúgy jól lenne megölni. Szóval, hogy... Gyere ide, Jackie. Aha, persze, nyilvánvalóan mi fogjuk őt megölni. Nem, véletlenül se ő minket. Nem ölt meg. Na, indulunk is a második körbe, hát egyelőre 0 kupát szereztünk, ami nem valami fényes, de remélem lesz az jobb is. Persze egy Rico mellé, ez legalább öl is, vagy hát legalábbis megpróbál, persze hát Legendet nehéz megölni általában ilyen Todix-szerűségeket. Viszont erre az El Primóra rámehetnék, azt jó, mindegy, hagyjuk. Hát ezt nem tudom kiszedni. Gyere ide, El Primo. Az nagyon szuper, az nagyon jó. Hát nem halt meg. Na, azt köszönöm szépen, az hiányzott. Na hát hülye vagyok. Aha, mindjárt meghalunk. Na, az nem lesz viszont annyira jó. Annak nem fog körülni, emberek. Jó! A futás. Hú, az Angelo. Annyira utálatos, annyira utálom, bár én nem tudok vele játszani. Csak a mutációnál tudtam felvinni 500-ra. Viszont szerintem ezt meg is nyerjük, ezt a meccset, és akkor már 10 kupát pusholtunk. Remélem, hogy előbb nem vesztettünk, mert ha igen, akkor kevesebb, mint 10 kupát. De amúgy, hogy lehetek ennyire kancsal? Easy. Hát azért annyira easy nem volt. Eléggé rosszul játszottam. De 10 kupánál járunk, és 3,5 perc telt eddig még csak el, szóval hát nem állunk a legjobban. Nincs itt senki. Ja, jó, itt van a Pokó. Már csak nem öl meg egy rohadék Pokó. Nem fog megölni egyáltalán. Csak én még nem tudom felszedni a Power Cube-ot. Az viszont ott meghalt. Hát az nagyon is meghalt. Szerintem a legeslegjobb brawler lett a Frank, szóval, hogy eddig meta legalján volt, most pedig szerintem win rate-eket, ha megnéznénk valami weboldalon, akkor szerintem úgy ki lenne fullozva. Na, az igen, az teljesítmény. Hülye Mikó. Aha. Hát... Jó! Ez mekkora volt! Úristen! Mekkorát hoztunk, emberek, mekkorát. 6.45-nél járunk, szóval még azért egy wint azért jól lenne behúzni. És hát ide középre spawnolunk, ami amúgy előnyös nekünk, mert eléggé erős Frank. Konkrétan ez erősebb, mint az Edgar, hogy szerintem majd fogok egy ilyen 1v1-et tolni valamelyik barátommal, hogy én vagyok Frankkel, és akár melyik másik brawlerrel jöhet a barátom, és akkor az a lényeg, hogy ugye megöljön, persze, hát az a gadget az olyan fölösleges volt, hát igen. Ez amúgy szép volt, most ezt kikérem magamnak, ez nagyon szép volt. 7.46-nál járunk, és hát tudom, ez egy nem annyira izgalmas videó, de szerettem volna most már tényleg felvenni egy videót, 200 feliratkozónál. Igazából 10 perc lett meg nagyjából a 200, szóval meg akartam ezzel ünnepelni, bár ti még nem most látjátok, mert csak 250-nél jönnek a videók. És akkor írjátok le amúgy kommentbe, hogyha esetleg valamelyikőtök szeretné, hogy ti mit gondoltok, hogy jó az, hogy visszajöttek a ládák, vagy esetleg nem örültek neki, bár gondolom örültök, mert emberek többsége örül, illetve, hogy mi lenne a legjobb módszer, szóval, hogy maradnának a kreditek, és bejönnének a ládák is,
vagy úgy, hogy igazából csak ez az event, és persze újra elbukjuk szokásosan. Látszik, hogy top formámban vagyok, amúgy így este fele. Azért a 30 kupát azt el kellene érni, de amúgy ebből lehet, hogy lesz több sorozat is, és amúgy tök jó, hogy az elején, az mi az a bug? Azt majd vagy valamivel megmutatom videóba, nem tudom, néztétek-e. Aha, az amúgy úgy jó lag, de legalább megnyerjük. Szerintem amúgy ez itt bot, vagy hát legalábbis mondjuk én is úgy játszok, mindegy. És mellékes. Ó, itt egy max, ezt jó lenne igazából így kinyifantani, hogy most így jó, easy. Azt szerintem megöljük. Aha, úgy jó. Akkor meg is halt. Köszönjük szépen a játékot. És hát 3, 2, 1, és pont most járt le a 10 perc, szóval még pont benne voltunk az időben. Gyorsan megnézem, mennyi kupát kaptunk. Na, én 26 kupát számoltam, de megnézem újra a videót, és összeszámolom, hogy tényleg mennyit szereztünk összesen. Max ide kiírom, hogyha nem 26. De nagyon remélem, hogy tetszett ez a videó, és ha igen, azt ne felejtsétek támogatni egy lájkkal, illetve iratkozzatok fel, és a legutolsó sorban írjátok le a komment szekcióba, hogy mit gondoltok, hogy visszajönnek a ládák, vagy szerintetek jobb ez az új kredites rendszer, ami amúgy már nem is új, de ezt most halljuk, csak hogy melyiknek örülnétek jobban, bár én szerintem mindenki jobban örülne a ládáknak, de mivel így visszajönnek a ládák, egy kicsikét furább lesz, szóval annyira nem tetszik, de igazából továbbra is legyen szép napotok, csináljátok meg ezeket a dolgokat, és hát ja, sziasztok!